Chopper, a legénység hajóorvosa is. Tony Chopper. Tony Chopper, tudni kell, hogy egyébként ő szarvas ember, el sem tudjuk képzelni, hogy hogyan fogják képernyőre vinni. Ha jól sejtem, szarva lesz a fehér, az kész. Hogy néz ki vajon? Hát nem. Na már oda megyek. Most már. Wow. Itt van Tony Chopper. Hát ez nem csak annyi, hogy egy szarvas teszel a fejére, itt van. Így néz ki a animében. Aha. Azt hiszem, ettől el fogok távolodni egy kicsit. A mangában is. Eddig nem, eddig minden karaktert nagyon pontosan lekövettek. De nem kifejezetten ázsiai színészeket használtak. De animében se ázsiai színészek vannak. Ami ázsiaiben, de karakterek nem vágott szeműek. De nagyon jól meg lett csinálva eddig, és ezt a minőséget adnak. Hogyan fogják ezt összehozni, hogy ne legyen ezért a CGI nem olyan szintű picsába. Ha bár eddig sem volt CGI, az gyenge a sorozat. Azért látszott, hogy kaptak rendesen pénzt. Igen, van kicsit a dolog. De név szerint, valami érdekes is volt. 12-18 pontig aminek én a második évadból nem is érni el. Hát idő kell hozzá, megértem. Tehát akkor egy olyan év, másfél év. Jó. Szóval... Nézed? Szóval nem. Nem vagyok az a kapcsolatban, csak megváltam még. Ha mert. If anything were to happen to you, especially to you, I would never recover. Nem, Tiónak az apja lehet ebből. Ja. Van egy kis térkép. De érdekes. A Spider-Man 2-ben 3 Igen. Mindegyik raytracinges. Ez csak mozgoltam így. De válaszolsz, hogy 30 FPS-sel, 40 FPS-sel vagy 60 FPS-sel játszol. Annál magát először, hogy mi a faszom fog nem 60 FPS-sel játszani, szerintem. Ahogy a Final Fantasy-ban is csináltuk, megnézzük milyen a legjobb beállítás, és aztán leveszünk valószínűleg a médiumra. Ez valószínűleg szaggatni fog 60 FPS-sel. Mondta, hogy... 30 FPS már szemre zavarni fog, mert a megszoktuk ott van. Így akkor a 41 jó közé. Hát attól függ, hogy mennyire szaggat, igen, de nem értem, hogy miért kell konzolon 3 grafikai beállítást csinálni. Ez érdekes az egészben, hogy 61, azt mondja, hogy várhatóan képernyő felmondásából függ az FPS. 60 FPS a performance mód, a 30 FPS pedig a legnagyobb kijelzős mód. Okay. 60 FPS, és nem inkább FPS, mint ultra high depth. De akkor kell levenni 30 FPS-re, hogyha túl nagy a tévét. De 30 FPS-re fogja bírni a konzol, vagy lefelted a 60 FPS-es, és akkor egy kicsivel kevésbé fog csillogni a Fluidabb, de De igen. várunk meg Now then. azt a kurva! Az a legyen eszembe azok, hogy konkrétan megálltunk a játékot, és nézzük, hogy azt a kurva! Látszott, hogy az a legelső tutorial, boss intro, meg boss fightra annyit ráköltöttek. Olyanok voltunk, mint a tanyáról először tértek be a váron, hogy hát azokat a magas épületeket, és akkor azt a... És így... Konkrétan meg kellett Hát, olyan erős tükröződést azért még nem láttunk játékba. De utána, hogy elmentünk először a üvegépületek mellett, aztán pedig megállt el, és így... meg én is. Igen, akkor mert látszott az összes üvegépületen, ahol konkrétan volt visszatükröződés. Megálltunk majd meg ott a útról Igen. Egészen konkrétan lemondjuk. Épülnek bizonyan teljesen padlót fognak tőle. Na, olyan. Még a bajszos masszínál vagy.
Nem tudom mit hallani, mert dumálsz. I'm gonna keep floating around for info about the capital and look into what's going on with the supreme leader. Try not to let all my hard work go to waste if you can help it. Cake, get out there. Nyilván velem is. Többek között. És most nemrég nem utolsó bemutatták be az új azt a misztérium. Szóval akkor eddig... Az a passzia hullával a fején. Igen. Akkor eddig 4 boss már konformálva. Mellett már pénzt és tudni is tereszünk. Három. De még minimum az egész. Hát még jó, oké, igen, értem, hogy nyügyök így is baszott nagy. Nurse Jenny. Several staff members were on their way to a conference in Remiferia when the EDF attacked the city. Dr. Zayland was to give a speech about the surgery she performed on the Emperor. And Dr. Lago was going to review a thesis he wrote while working as a military doctor on the battlefield. Head nurse Martha and several other doctors worked with the army are invited too. I hope they're okay. I wonder what everyone who went to the conference is up to. We haven't gotten any updates from them at all. Marty, I was thinking of going up to the roof for some fresh air earlier. Nem tudom, hogy fölfele menjél, mert onnan jöttünk le. Hát most csak épp, hogy kijöttem, azért beszélgettem velük. Igen, csak a tetőről akartam lemenni, csak aztán berakott minket ide a nem tudom melyik szintre. Szóval ez, hogy fölfele menjél. Jó. The last thing I wanted to do was interrupt, so I kinda stood back and heard that big altercation. Not gonna lie, even I was moved when I heard everything the SSS has been through. Man, I can't believe I've been part of the problem. I still have a lot of growing up to do. I felt people need to speak out more and complain just like I was. It was bothering me so much. But that can't be right, can it? Complaining won't get us anywhere. I finally started to learn my lesson. Először kék, utána beszélek vele, akkor utána átvált szürkére, és akkor is még egy másik szövege van, amit utána már ismételget. Igen, sokkal így van már. Oda kell figyelni erre, mert csak már lehet, hogy szóval így fogom venni a figyelők oda. Még a... Még elfelejtettem több képben. De a másik irányban mondom, akkor nem beszélek a többi... Nem beszélek a többivel, hogy akkor megyek felfele, akkor... Onnan, akkor legyen úgy. Most akkor a 2F-en vagyok, akkor ezek szerint? Oké. Akkor épp... Ja nem, igen, 2F-en, és akkor most megyek a 3F, harmadik szintre. És... akkor a liften miért csak az 1F-re mehettem volna. Ja, de nincsen lift már. Jó. Szépek a a lepedők? Miért nem inkább a fákat nézed? Rossz Bellan. I decided to help out by doing the laundry. Te mit csinálsz a laundryval, amikor ugyanígy itt voltam, amikor még beszélgettél? Segít a laundryban, nézi, és átjön. Ez a tekintetével szállítja, hogy mi azt, hogy csinálsz? Mit segítesz te itt ebbe? Gondolom azt tervezik. Majd tervezik, hogy ő leveszi. Mire is megszáradt? Segít, jó? It doesn't feel right to be sitting around doing nothing. It's not much, but I want to pitch in and do my part too. Decided to help out by doing the laundry. Csináld a laundryt. Nekem is csinálhatnád a laundryt. Te mondasz valamit? That military factory is even sketchier than we thought it was. Now I wanna know for sure if that's where the Zuber soldats and Ilya's mask were made. Well, there's only one way to find out. I'll gather all the info I can once this time. I can't let you be the only information
ő is azt akarja, hogy neki is legyenek infói. De... Másik. Ő is sokkal lenni. Patients often like to come up here to relax because the view is so serene. I've been doing my part to help with that by pouring my heart into raising all of these flowers. Aren't they beautiful? So, if you're feeling down, I hope the flowers will be able to brighten your spirits too. All I cared about was lining my pockets and kissing ass when I was a diet member. Diet member. A segcsókolás érdekelte, amikor még akkor pártag volt? Nem is vitte sokra. Nem mondja. Általában úgy emelkedik ki valaki a pártokból, hogy a többi társa sikeresen elnyomja, nem? Látom, neki nem jött be. Nyilván neki, és ő nem ezt csinálta, ő tette a szépet a többinek. Most inkább idejött takarítani, mert az őszintébb munka. So let me say how impressed I am that you all fight for what you believe in at such young ages. I admire you. Thank you. It's good that some still do. Milyen szépen szabályosan nőnek itt a virágok. Ugyanolyan, csak más színben. És mindegyik szépen ugyanolyan kis bokorban nő. Mindegyik egy ilyen formában nő. Milyen jó. Hát tényleg szép. Jó hobbi, aki szeret pepecsálni velük. Hát meg mindig a különböző megfelelő táptalajt venni nekik, permetezni, hogy a bogarak ne egyék meg. Megfelelően írni, hogy jó, mint száll. Igen, hogy szép legyen. Egy csomót kell rá költeni, de a végeredmény szép. De nem eheted meg, csak nézheted. I feel so ashamed of myself. How could I have been so blind? I can't keep wallowing in negativity. It's time to start becoming a better person. I feel so ashamed of myself. Our state kept turning a blind eye to every bad thing that happened and assumed that the SSS would handle it. But we're cross-balanced just as much as you are. We need to start having some faith in ourselves and others. Our state kept... Man, I do. Hát dúdolja már mindig 2 másodpercre megállok, majd egyből dúdolsz. Ken Juice és Belkóla. Megkívántam a dobozos kólát. Jöttem meg. Dobozos kólát. Azt nem. Nem is. Dobozos kóla is van. Tisztában vagyok vele. Mert ha lenne, már rég megittuk volna. Meg is jött volna, elvették tőle. Belkóla. Igaz, nekem egy harangkóla kell, jó? A lot of folks who fled from the city have been helping around the hospital. They do things like change the sheets and keep the rooms tidy. It's wonderful. A lot of folks who fled from the city. Amúgy itt egy annyi kérdésem lenne, hogy nagyon szép, hogy itt a szekrény be van téve az ágy mögé, de hogyan használják itt ezt a kis szekrényt? Kis fiókos szekrényt?
Egyébként... Joppa. Elkihúzták az ágyat, utána így a szekrényt használja, és visszatolja az ágyat. Macerás, meg egyébként egy apró észrevétel. Az ágyakon nincsen kerék. Így van, azért ez ilyen vezetés közben neki. Természetesen a betegnek, hogyha akarja a cuccait, akkor tolgassa az ágyat. Így van. Vagy nem majd ezért csak használja. Vagy csak úgy, igen. Így marha jó, marha szép, de... tervezésben kis hibát vélek felfedezni. No. They say I get to leave the hospital soon because of all the rehab I've done. My hands are still kinda numb, but I can even hold a pen now. It's all thanks to the surgery I had with Dr. Ceylan. Lynn promised she'd take me to the radio station in Leeds when I finally get discharged. Then once my hands are fixed, I want to start practicing the piano again. That's why everything in the city needs to get better. There won't be any point in leaving the hospital if there's no peace on the outside. But I don't want to give up yet. I have to think positive. Az ongrázdás most az is eredmény, hogy egy tollat képes tartani. Szar. Feeling any better today, Zsárnak? Zsár. Akkor. Aztán Zsárnak. Sorry. Zsárnak. Így van. Próbálj, hogy kell kiolvasni. Ciron. Sorry, Ciron. But that's not gonna happen anytime soon. Így olvasom. Neked. What happened to me during the war? All I could think about was vengeance. I betrayed everything Prince Oliver stands for. There's no place for me in Ulster anymore. I'm no better than those Avon Defense Force goons occupying Crossbar. That's why I don't even want to go through rehab. Just leave me alone. Still down in the dumps, huh? I've been thinking that what you need is a change of pace. I know, how about writing a poem? Why would I do that? I've never written poetry in my entire life. You should try it. I used to write all the time when I was a student. I'd write stuff like mint chip yesterday, chocolate for tomorrow, vanilla today. Hehe, now I want some ice cream. Sure are a unique one, Ciron. Rana was originally placed in the head nurse's care. But when she got reassigned and had to leave, Martha told me it's all or nothing, Ciron. I'm counting on you. Oh, that was my tummy. I'm gonna take a sneaky snack time now. No, veled nem lehet beszélni? Nagyon úgy tűnik. De lehet. Szorakodtak velem. Keresgéljem. You're not kidding about wanting ice cream, huh? I won't lie, it's hard to stay down around you, Ciron. It's all too overwhelming, honestly. Dealing with my recovery is tough enough, but now Crossbell is in danger again. How much longer will we have to fear Imperial rule? How much more do we have to endure? It's all too overwhelming, honestly. Dealing with my recovery is tough enough, but now Crossbell is in danger again. Or Lady Yaila. What am I going to do with you? You got so happy when you heard Crossbell was going to be independent that you jumped for joy and threw you out your back.
And now I'm stranded here because I came all this way to visit you on the day of the signing ceremony. Why me? Why must bad things always happen to good people? Oh, stuff a sock in it, will ya? Baszárod egy zombi fasz meg. Dugaszolt be egy zoknival! Ma végre! Here, have a drive! Folytatás. Here, have a drive, Percival, that should keep you quiet! Tessék, itt egy narancs! Itt van egy aszalt, akkor egy magyarított vezít. Tessék, itt egy aszalt szilva! Ezzel talán elhallgatsz! You stole those from me to begin with! Not that I'm going to say no. But don't think you can put me in a good mood so easily. Szóval, ezeket te nem loptad, hogy kezdjük ott! Nem mondok rá nevet. How do you stay so optimistic all the time? You've got some nerve. Don't think a few dried persimmons are going to make me forgive you. What was I thinking, letting myself get down so easily? Sure, what happened to the signing ceremony was a real shame. But there's no point in wasting my energy being sad. I need to get out of this funk and get back on track. Végeztem igazán ma. Na, akartam nézni, hogy... Private hospital rooms are few here. It could be best not to enter. Aha, oké, akkor erre nem mehetek. És ez itt hova visz le? Akkor ezt majd külön, jó, most már a hospitalt járom be. Akkor meg volt a harmadik. Meg volt a második. És jöttek itt az első. You can get to the underground station through the lobby. Oh, I spot the door. Beat you there. I noticed some familiar faces are missing from the hospital. Dr. Ceylan, Cecile, even Dr. Lago and the head nurse. They've all done so much for me. I really hope they're safe wherever they are. I'm so glad you were able to reunite with your friends, Theo. I take it you'll be leaving with them? Nothing gets past you, Len. Jonah and the chief will be staying behind though. That's you to look after them, but they really need to grow up and stop requiring a babysitter. Tough love, thy name is Theo. Oh, come on, I know you care for those boys deep down. I'll be sure to keep an eye on them for you. And here, take this before you go. Dude, Celestial Balm 4. Ezt most azért kaptuk, mert randomra beszéltem vele. Itt beszélgetni kell mindenkivel. Wow, Áris, jön! Ez ilyen kis random beszélgetés, amit kezdeményezek. És egy kis ajándéktárgyal végződik. Are you sure we can have these? It sounds like some folks still need supplies. It's fine. Think of it as preventative care. The last thing I want is you guys coming back as patients. Alright then, you all should be on your way and good luck out there. Okie dokie. Ja. Még az szürke beszéded milyen. Keep an eye out for
Yona and Chief Roberts. I can be there to watch after your four. So you'd better take care of yourselves. I checked myself into the hospital with a terrible cold on the day of the signing ceremony. It turned out to be one of the best decisions I've ever made. Who knows what that even whatever force would have done to me if I was trapped in the city. Nem tudom, milyen megfázás kell ahhoz, hogy elmenjek a kórházba. Oh, hey there, Lloyd. I'm glad to see everyone's doing okay despite how crazy things have gotten. You're Peter with the Fisherman's Guild, right? Good to see you're hanging in there yourself. Yeah, somehow or other, although I'm really anxious right now after getting separated from the other guild members. But knowing them, I'm sure they're doing what they can to help everyone back in the city. So I'm trying to take a page out of their book and help around the hospital as well as monitor the lake's water quality. The water quality? Why that? During the war, there were abnormalities detected in those readings, so I figure, in this case, better safe than sorry. Thankfully, there's nothing amiss at the moment, so no need to worry there. That's good to hear. Glad to know you're staying on top of things. Just don't work yourself too hard. Times are tough for everyone. Ez a külön erőltetik a dolgot. Itt tudják horgászni. De tetszik, hogy mindig tesznek hozzá valami sztorit, hogy mind a bánni horgászat ugyanígy. Igen, minden részben. Ha egyszer kifogtad az összes halat, miért kezd előről? You gotta have some Peter time every now and then. Right, of course, I appreciate the advice, Lloyd. I'm the type who needs to keep moving to distract himself from everything going on though. So in some ways, pushing myself a little might actually be the best thing I can do for my own well-being, if you can believe it. I say I'm helping out at the hospital, but really it's only basic paperwork, nothing too exciting. I may be a humble fisherman who can only do so much, but if I can at least help a little, that's enough for me. Szóval én tömörülnek, hogyha kevesebb papírmunkát kell nekik csinálniuk. I've heard some businesses remain open under the careful watch of that Ebon Defense Force. At least that means we can still expect supplies to be transported. That's one less worry for the time being. I'm still concerned about the city. There's a rumor going around that people have been brainwashed. That can be true, can it? I'm concerned about the rumors regarding the city. What can we do? I don't believe the hospital has any remedies for brainwashing. The hospital is currently housing several refugees from the city. There are also several patients and visitors that have nowhere else to go now. It's natural they would all feel uneasy with Crossbear being in a state of emergency. We are doing everything in our power to provide healthy meals and keep them comfortable. What? We are doing our best to give the refugees stranded here a comfortable stay. Fortunately, we are not a hotel, so there's only so much we can provide, but we are trying. De mivel ingyen vannak itt, azért nagyon remélem, hogy igen, segítsenek is be. A minimum. Ha ingyen vannak itt, akkor a minimum, hogy besegítenek. This is a clinical examination room. It's best not to enter without permission. Belgyógyászat. This way leads to the internal medicine department. Dr. Gailey, I was out shopping during last month's incident. To make matters worse,
Lago was shopping at the same store, so I had to take shelter with that cue ball. This time though, he managed to avoid the worst of it because of that conference he was invited to with Dr. Silent. I know it's only a coincidence, but it seriously bugs me how lucky he can be. Oh well, the silver lining is that I've got the place all to myself, and I can help my patients and the hospital as I see fit. Lago was one of the doctors invited to a conference in Remiferia this week. Speaking of which, my son Keynes attends a medical school in Remiferia. I hope he's keeping up with his studies. Well, no time to worry about that now. I should stay focused on the hospital. The war didn't last very long, but I learned a lot during my brief time as a field medic. A lot of it was technical expertise, but I also learned what it means to be brave and how to make split-second decisions. Now I have a chance to put all of those skills into action once again. Thing is, I was drawing a blank on how to apply any of it to help here and now. Then, Michaud mentioned he wanted to open a counseling room for the patients. I was surprised at first, but now I get it. That's the kind of feeling people need right now, something that comforts the heart. Turns out I still have a long way to go before I catch up with Michaud. Now that I think about it, aren't his final exams coming up? His residency is almost over. Hope he's making time to study. Ez itt vezet az 1F-hez. A kórházat bejártam. És akkor menjek... Ja, nem. Nem ezt akartam. A kórházban igen. Az inben meg te voltál, de... Még terváltozás az igaz. Még ezt tudom bejárni. Security guard, Tony, I'm glad to see you were able to reunite with you. Nothing out of the ordinary over here. All I've seen today is trees, and more trees. Hold on, you said you came on that boat over there, right? If you can cross the water, then so can the EDF. Maybe I need to keep an eye on the lake too. Na, helyes észrevétel. Örülök, hogy feltűnt neki. Lectier in. I came here to grab a bite to eat, but I wasn't expecting so many snacks. Apparently, Kirsch made them for the entire staff. Not too shabby, nothing like a sugar rush to put smiles back on faces. Yeah, sugar, maybe I can tie that in with the counseling I'm doing. I'm going to cut my break short and do a little research into how it affects people's moods. I just stopped by to grab a bite to eat, but now I have something new to go research. I'm going to cut my break short and look into how sugar affects people's moods. I made Michaud try all the goodies we've been making. He's always been a positive kid, so I was happy to put some pep back in his step. Oh, hello Theo. I wanted to talk to you about your blonde-haired friend. He sometimes comes downstairs late at night to get a drink. I've been a little worried about him. Is it okay for him to be staying up so late for work? If only that's what he was doing. Jonah is shut in and night owl at heart. Only Eidos knows what he was doing on the Orbal network at the tower. I have to remind the chief to keep an eye on him, or else... Go easy on him, Theo. Oh, the three of you seem so close.
You're almost like family. I can't help but feel all warm and fuzzy sometimes. All I did was deliver some snacks. It wasn't a big deal. Still, it helped me realize something. Of course nothing will change if all you do is wallow in pessimism. We have to start moving forward. Nincs itt bent senki. Tetőre visz ki. Na, akkor ez is ennyi. Akkor végeztem. Akkor lehet lemenni a undergroundba és akkor ott tovább menni. Jó, megyek. Azt akarom. Csak söpörök. Streamet leállítsam? Ja.